Ismerős ez a ház itt mögöttem? Hogyha igen, akkor tartsatok velünk a mai részben a Reszkesetek Betörők forgatási helyszíneire. Vége van Texasban, bőrönbe? Mehet. Reggel van, eljött a nap. Mérjük le a csomagokat. Utolsó száncsapások. Jó. Készen vagyunk. Ha megnézzük akkor élőben, hogy hol forgatták ezt a klasszikus filmet, amit mi minden évben meg szoktunk nézni, és biztos vagyok benne, hogy sokan, ti is így vagytok ezzel. A filmet 1990-ben mutatták be, és valós helyszíneket használtak hozzá, köztük ezt itt mögöttem, ugye ez volt az a híres McAllister ház. Ugye itt vették fel a filmnek a legfontosabb jeleneteit, és jelenleg Chicago külvárosában vagyunk, Winnetka városrészben. Kevint Macaulay Culkin alakította, aki a 100 legnagyobb gyerekszínészek listáján a második helyre került. A betörők pedig ugye Joe Pesci volt és Daniel Stern, akik közül Joe nehezen fogta vissza magát a káromkodásaival. Kevint folyton megfélemlítette, hogy hiteles legyen a színészi alakítása. Ebben a házban, itt mögöttem, amikor forgatták a filmet, képzeljétek el, hogy még bent lakott a család, annak ellenére, hogy forgattak, és még meg is kínálták a színészeket, meg a stábot valamivel, és 2011-ben kapott új gazdát, 1,6 millió dollárért kelt el ez a ház, és akkor utána lett elkerítve, most már nem lehet közelebb menni. Ott hátul van az a rész, vagyis az az ajtó, ahol a pizzafutár hagyta a pizzát, és képzeljétek el, hogy azt a filmet a film kedvéért külön leforgatták, szóval a valóságban nem létezik olyan film. Ki a fene az? A kis Nérótól küldtek, uram, meghoztam a pizzát. Tedd le a küszöbre és tűnj a büdös francba. Oké. De hát mi lesz a pénzzel? Itt van mögöttem az az ablak is, amin már belépett a házba, és amikor belépett, akkor a karácsonyi díszekre lépett ugye rá, de ott nem műanyagot használtak, hanem üveget. Tehát ott is azért azt a hatást akarta elérni, hogy valóságosnak tűnjön minden. Ugyanúgy, mint a póknál, amit az arcára tettek, csak az volt a különbség, hogy amikor megcsinálták, akkor nem sikított. Ilyen marha sok pénzért ezt a gyönyörű házat, aki megvette, annyira nem biztos, hogy örül neki, hogy nap mint nap ide emberek jönnek, fotózkodnak, valószínűleg a kerítés is azért van, mert a másik oldalon egyik ház sincs bekerítve, sőt még itt mellette sem, szóval nem biztos, hogy annyira örül neki, hogy ide járnak az emberek és folyamatosan fotózkodnak. Igen, és ott mögötted még van feltéve minden irányba kamera és érzékelő is, így van. És ugye nem csak ez van elkerítve, hanem már ott hátul a hátsó kert, hogyha megnézed, azt is lekerítették, illetve, hogyha hátra nézel. Akkor ott egy jetski. Igen. Szóval biztos, hogy lakik itt valaki. Szóval ez az a környék, ahol volt ez a film, ahol játszódott, és nagyon jó kis környék amúgy, egy gazdagabb környék, nagyon jó környezetben van ez a ház. Nekem nagyon tetszik, hogy tele van minden fákkal. Tiszták az utcák is, normális emberek járnak az utcán, itt kutyát sétáltatnak, egyesek futni mennek, most vasárnap van olyan hely, ahol kirakodóvásár van, ezek szerint ez is egy ilyen külön amerikai program, hogyha hétvége van, akkor hogyha van kacatja az embernek feleslegesen, akkor kiteszi és eladja. Ugye a filmben emlegették, hogy a Murphyék is elmentek,
ők is itt hagyták karácsonyra a házat. Ez volt az a Murphy ház. Egészen pontosan szembe McAllisterékével. Nézzétek meg, hogy itt a Murphy ház, és ott a McAllister ház is. Most pedig nézzük meg a filmnek a többi helyszínét is. És most körülbelül egy 2 perces kocsikázásra és egy 5 perces gyalogútra vagyunk a McAllister háztól. Ez itt az a szupermarket itt mögöttem, ahol Kevin megvette a fogkeféjét a filmbe. Ide most nem fogunk bemenni, mert nyilván a 90-es évek óta átrendezték az üzletet, de mindenképp el akartunk jönni erre az ikonikus helyszínre is. Jó ízűek ezek a gyors fagyasztott ételek? Nem tudom. Egy újabb helyszínre érkeztünk, és arra lettünk figyelmesek, hogy ez nagyon rendezett ez a környék, szóval ez itt tulajdonképpen Winnetka városrésznek a belvárosa, itt vannak ilyen kis boltok, és minden olyan szép, olyan tiszta, rendezett, nézzétek meg, hogy téglaépítésű házak vannak itt mindenhol, tisztaság van az utcán, és a következő helyszín, ez itt biztosan ismerős nektek, na, itt találkozott a Mikulással, de menjünk közelebb egy kicsit. Szóval ez egy ilyen kis park, ugye a filmbe fel volt díszítve, karácsonyi hangulatú volt, és itt parkolt a Mikulás azzal a tragacsával, és itt adta Kevinnek a tiktakokat. Azért ezen a környéken én is ellaknék. Nyilván nem abban a házban, amiben a McAllisterék laktak, hiszen az nagyon felkapott, és nagyon sokan járnak oda, de egy ilyen környezet, ilyen gyönyörű szép házakkal, parkokkal nekem is nagyon tetszik. És akkor mi a következő helyszín? Arrébb sétáltunk, itt vagyunk a vasúti hídnak a túloldalán, ez is egy ilyen belvárosi része Winnetkának. Emlékeztek erre az épületre? Na ez volt a gyógyszertár a filmben, és ezt már átalakították, most már úgy látom, hogy ilyen cukrászda és fagyizó jellegű hely lett belőle. De ez az egész most, ahol vagyunk, tényleg szuper. És ugye amikor kirohant innen ebből az épületből, miután megvette a fogkeféjét, hogyha jól tudom, átjött ide ebbe a parkba. Ez itt a Hubbard Woods Park. Ez volt az a rész, amikor megijedt Kevin, és itt a parkon keresztül futott. Azóta a parkot átalakították, és egy játszóteret is ideépítettek. Azért meseszerű itt lenni azon a helyszínen, vagy azokon a helyszíneken, amit a filmben láttunk, minden karácsonykor. De várjatok csak, menjünk át oda a másik oldalra. Akkor valószínűleg, szerintem itt volt a korcsolyapálya, és gyertek csak! Látjátok ott azt a vasúti hidat? Megijedve azon szaladt át. Na szóval itt van ez az épület, ami mellett ugye elment, és itt vették fel azt a jelenetet, amikor átfutott a vasúti felüljáron. Ez lenne az, és ugye, hogyha itt átmész, akkor oda lyukadsz ki Kevin házáékhoz, körülbelül 5 percre lehet az a ház innen, tehát nincsenek olyan nagy távolságok, nem kellett olyan nagy távolságokat tenni, ettől is tűnik így az egész olyan valóságosnak. És most már itt vagyunk a következő helyszínünknél, ennél a Grace templomnál, ami a belsőt kölcsönözte a filmnek, itt forgatták a belső jeleneteket. Nézzük meg, hogy valóban így van-e. És most keressük a bejáratot,
Mármint megtaláltuk, csak az egyik az zárva van. Most akkor nézzük meg, hogy hát, ha itt szerencsénk lesz. Nincs több bejárat. Biztos? Aha, úgyhogy sajnos zárva van. Nézzük meg még egyszer, hát ha kinyílik mégiscsak az ajtó. Zárva. Amúgy így néz ki kívülről a templom, kicsit hasonlít a másikhoz, és most találtunk egy harmadik bejáratot, megnézzük ezt is. Valami van bent itt, de ez biztos, hogy nem a bejárat. Sajnos ott se tudtunk bemenni, mert ott egy iroda volt. Elnézést kértünk természetesen, és menjünk tovább akkor. És a reszkesetek betörők utolsó helyszínére érkeztünk, a templomhoz. Szóval ennél a templomnál forgatták itt a külső jeleneteket, ugye ott volt jobb oldalt a Betlehem, és hát így néz ki, hasonló tulajdonképpen, mint a másik templom. Oda nem tudtunk bemenni, sajnálatunkra, viszont azért ide megpróbáljuk, hogy hát ha. Nagyon kíváncsi vagyok, és nagyon remélem, hogy nyitva lesz. Megint csukott ajtókat döngetünk. Hát reméljük, hogy annak ellenére, hogy ugye a templomokba nem tudtunk bemenni, azért egy kicsit felidéztük ezt a filmet, ennek a filmnek a hangulatát. Számunkra ez egy nagy élmény volt, hiszen tényleg minden évben megnézzük, és nagyon örülünk, hogy most élőben láthattunk, viszont idő van, úgyhogy mennünk kell, gyertek velünk a reptérre. Itt pakoljunk be a bőrönbe, vagy majd ott? Szerintem itt intézzük el, amit még nem sikerült betenni. Menjünk, az út körülbelül még innen, ettől a külső forgatási helyszíntől, jó 45 perc. Na és akkor tankoljuk meg a kocsit, mielőtt visszaadjuk. Itt a reptér környékén akár 4,80-ba is kerülhet egy gallon 87-es oktán számú regulár, tehát az alapbenzin. Viszont mi nem ott tankolunk, hanem mielőtt egy picit így közelebb, még a távolabb a repülőtértől tankoljuk meg a kocsit, de itt is azért annál, amiért eddig tankoltunk, jóval drágább, itt most jelenleg 3,80-ba kerül egy gallon benzin. Eddig meg? Eddig volt olyan, ahol 2,60-ért tankoltunk, meg 2,80-ért. Majdnem kerek 5000 mérföldet mentünk a kocsival, kicsit később nulláztam le a napi számlálóját az autónak, mint amikor elindultunk, és most jelenleg 4965-ön áll, és még van körülbelül egy olyan jó 8 mérföld, mire odaérünk a repülőtérre. Sajnos ez 5000-es nem lesz meg, de nagyon közel járunk hozzá. Ez körülbelül 8000 kilométer, nem? Igen. Jó, az jó. A szokásos távolságunkat most is megtettük. Nem sokára odaérünk, átadjuk az autót, és most nem csináltunk külön tesztet, mert az nem sok embert érdekel, úgyhogy ezért nem csináltunk külön tesztet. De elmondtuk azért így útközben, hogy mik a tapasztalataink. Igen, de amúgy, hogyha valakit érdekel az ilyen autó bemutató, hogy mivel járunk, vagy mit szoktunk bérelni, akkor írjon nyugodtan, akkor esetleg majd csinálunk valahogy a közeljövőbe. Hogy összevonjuk az utazást, meg az autó bemutatót. Csak röviden. Mert a csatornának nem ez a témája, úgyhogy ezért nem is kell. És most elkezdtünk arról beszélni, hogy amúgy így Amerikában milyen autó tetszene, és hát nekem például tetszene egy Ram. Neked mi tetszene? Nekem is tetszene egy Ram, egy Texas Editionben. Az a Longhorn, az az új. Az nagyon jól néz ki. Igen. Fekete felnikkel, jó ilyen kicsit sötétebb pirosba akár, vagy szürkébe, de egy F-150-es Raptor is nagyon bejönne. Igen, ezek a truckok nagyon, nagyon hasznosak, viszont hogyha kisebb autót kéne választani, akkor én egy Mustangot választanék. Én meg egy ilyen Dodge-ot. És ti mit választanátok? Nektek milyen autó tetszene innen Amerikából? És ez lett a végszó. Visszavittük az autót, és ezután szerencsésen hazatértünk.
Rengeteg mindent láttunk megint, hiszen láttuk Chicagót, majd hóviharba keveredtünk Észak-Dakotába, megismertük Milwaukee-t, majd Denvert, ami nagyon tetszett nekünk. Hello, Wine! Texasi ételeket kóstoltunk, és átéltük azt az igazi texasi életérzést. Oda nézzetek, fatüzelésű kemence. Austinban megnéztük a Kapitóliumot belülről is, és megismertük Texas történetét. Megtudtuk, miért olyan jelentős épület az Alamo. Houstonban pedig bementünk a NASA űrközpontjába, és a város egyik legjobb kézműves sörfőzdéjébe. Ez egy ilyen zavaros IPA sör, 6,5%-os. Végül, de nem utolsó sorban ellátogattunk a reszkesetek betörők forgatási helyszíneire, Chicagóban. Reméljük, hogy tetszett ez a videósorozat. Idén már nem találkozunk, ezért időzítettük mostanra ezt az utolsó részt. Boldog új évet kívánunk mindenkinek, találkozunk jövőre! Never knew how much I needed you. Should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do, 'cause it should have been you. Ez pedig itt mellettem, vagy elfelejtettem. Kopernikus. Hát a rémrendes családból, ahol... Amiről mi videó. Amelyeknek a helyszínéről... Hol vagyunk? Visszaértünk ide a babhoz, és most láttuk a kiírást, hogy 2024 tavaszáig egészen zárva van ez a bab. És ott van hátul a... Mit akartam mondani? A mai videóban elfelejtettem, köszönöm. Át kellett szerveznünk az utat, úgyhogy a második megállón következik. Azt kihagyjuk, amiért eredetileg ide feljöttünk, irány a második rész. Vagy mi? Sajnos a hóvihar miatt... Mi van? Itt láthatjátok mögöttem, hogy mit is keresünk tulajdonképpen. Itt látjátok... Várja. Itt látjátok... Nézzétek meg ezeket a gyönyörű szarvasmarha kézzel készült társaságokat. Nézzétek meg ezeket a... És uborka. Annyaljam le. Mondom, hogy annyaljam le. És ugye a cowboyok meg a cowgölyök. Mit csinálsz? Na gyere kincsem, szállj szépen ki. Ne most pakolásszál. Gyere szépen. Mit csinálsz? Na gyere szépen. És amikor nem frisbee bajnokság zajlik, mint most, akkor ott azon a hátsó színpadon Open Air Fesztivál szokott részt venni. Itt Texasban, San Antonióban van a legnagyobb Batman. Ti is nyugodtan tudtok ülni, hiszen melegen tart titeket ez a melegen tartó itt fölöttetek. Jön a vonat. Mi? Jön a vonat. Jön a vonat. Itt akartam még valamit mondani. Úgyhogy tényleg, hogyha itt jártok Houstonba, akkor próbáljátok ki
nemzeti zászló, és látjátok rajta az egy... Veszel? Nézzétek meg, milyen jó kis miniatűr És ez mire jó? bolygócskák. Ha láncra lenne félve, akkor más jutna róluk eszembe. Mi? Olyan segédeszköz. Valahol. Srácok, véget ért a túránk, és szerintem mindent megnéztünk, amit meg szerettünk volna nézni, de hát a nak is van vége. Szaja megy! Ez kapcsold le már! Menjen újra!